Kerecsendről érkeztem, 2 métert fékeztem. Cuna vagyok, szép és laza. Locsoljak, hogy húzok el. Nincsenek rajtuk azok a korlátok, amik szerintem egy átlagemberem így vannak. Azt hiszem, hogy ilyenkor mindig szükség van az embernek arra, hogy alkalmazkodjon. Az ember megismeri a saját türelmének a határait. Olyan érdekes dolog, hogy az élére vasalt gyerekekben azt a természetes szabadságot, amit mi a cigány gyerekekben megélünk, azt nagyon ritkán tudjuk megtapasztalni. Ahogyan mi élünk, az teljesen más. Tehát mi megszoktuk, hogy beülünk a padba, viselkedünk, térdelünk, felállunk, azt csináljuk, amit kell. Itt viszont egészen más eszközöket kell bevetni ahhoz, hogy közel tudjuk vinni a hitet. Vízes lábú, vízilap, vízilap, mesterúna, vízilap, vízilap, megszakadja a megyei. Hát ez egy hosszú út. Ez a 23. tábor, és már a második tábor az cigány-magyar vegyes tábor volt. Nagyon-nagyon nehéz volt áthidalni a különbözőségeket a gyerekek között. De ezt nagyon fontosnak gondoltuk, mert itt a faluban az a helyzet, hogy az általános iskolában már a mi gyerekeink kicsi korában is alig fordult elő magyar gyerek. A magyar gyerekek Egerbe jártak iskolába, a cigány gyerekek Kerecsendre jártak iskolába, és nagyon ijesztő volt akkor már az, hogy kezd ketté nyílni a falu, és hogy egyrészt ugye, ha komolyan gondoljuk, hogy keresztények vagyunk, akkor minden gyerek egyformán fontos az Istennek, tökéletesen mindegy, hogy hová születik. Másrészt pedig, hogy a hidat építeni kell, mert egyébként nagyon súlyos bajok várnak ránk. De persze, hát az első táborban csak azt elérni, hogy egy asztalhoz, nem azért, mert nem szeretik egymást, hanem mert más a hagyomány, egy asztalhoz leülve ebédeljünk, reggelizünk, vacsorázzunk, hogy ennek egy rendje legyen, hogy ne a boltba szaladozzunk a Szent Háromság csoki, kóla, chipsért, hanem főtételt tegyünk, tehát ez egy nagyon-nagyon nehéz dolog volt. Mikor ott a gyerekek kiszálltak a buszból, akkor 20-an voltak, és ők 32 felé rohantak az első másodpercben, akkor én azt gondoltam, hogy sírva hazaszaladok. Hát nagy kár lett volna. Én is sose néztem rájuk úgy, hogy nem tudom, ilyenek vagy olyanok. Nyilván voltak negatív tapasztalataink, mert
egyszer, mikor papa előtt állt az autónk, akkor arra jöttünk ki este, hogy be van törve az ablaka, és anyatáskája eltűnt, és aztán kiderült, hogy így hova vezetnek a szálak, meg volt olyan, hogy így a, nem tudom, öcsém fenyőültetvényét megtizedelték, ami a papa kertjébe volt, tehát vannak ilyen történetek is nyilván, de hogy azt hiszem, hogy már akkor is kapcsolatban voltunk, tehát addigra már, amikor ezek történtek, akkor szerintem már így elindult ez a szerveződés, és addigra szerintem, mire ezek a fatolvajlások voltak, addigra már megvolt az az élmény is velük, hogy így mennyire jó együtt lenni. Nyilván, ha van egy ilyen találkozás, meg tapasztalat, hogy lehet hozzájuk kapcsolódni, és jó, akkor aztán így nem jön az az ötlet az ember fejébe, hogy mind ilyen, vagy mind olyan. Legelsőnek úgy alakult, hogy elkezdtem tangoharmonikázni otthon, és a Alek Katka néni megkeresett. Azt kezdte, hogy szeretnék jönni táborba. Na, neki elnézek, mondom, ha nem gond. Azt mondta, nem gond, jó. Elmentünk, és akkor így. Legelső táborunkban Esztergomba volt. Ott kezdtünk így nagyon egybefőni. Akkor is volt ilyen zenélés, versenyzés volt még akkor, szkanderozás, vízhordás verseny volt. Hát akkoriban rengeteget szenvedtem. Egy az, hogy apukám alkoholista volt. Úgy volt, hogy aludtunk a másik szobámban. Elsőnek begyújtott az első szobától, ő aludt. A Dunnád, Párnád, lángolt az a szoba. Jöttek a tűzoltók, 3 tűzoltó, a rendőrség, mentő, minden volt. Aztán keresték apukámot, akkor keresték a rendőrök, mentők, mink, testvérek. Azt láttuk, hogy mamáni ottan felakasztotta magát. Tehát így halt meg. Voltak nagyon szép pillanatok, együtt énekeltek anyukámmal, együtt zenéltek kint az árokban. Azt a zenéket elkezdte nekem tanítani anyukám, hogy milyen zenéket ízít, azt itt a táborba előjöttem, azt nekem ez előjött, azt elkezdtem sírni. 10-11 éves lehettem, azt itt a templomban volt, azok ilyen gyerekeket lehetett meghívni, lehetett játszani, zenélni. Eljöttem és kíváncsi voltam, hogy mi folyik itt. És bejöttem, megkérdeztem, hogy beszabadjunk, persze, nyugodtan, minden volt, imádkozás, beszélgettünk, akkor még nem tudom gitározni, csak mások gitároztak. Gyerekként először mindig a hangulat kedvéért, a programok, azok mindig nagyon jók voltak, akkor még ilyen elmenős volt, nem itt helyben volt. Aztán egyre több feladatot kaptam, és akkor érdekelt, hogy jól csináljam, hogy meg tudom-e csinálni, és most meg már szeretném azt visszaadni, amit én kaptam. Hogy jól érzem magam itt nagyon. Fel tudok szabadulni, könnyebbnek érzem magam itt. Maga a zenével tudok foglalkozni. Ott is tudok, csak otthon nem annyira. Itt jobban ki tudok gondolkozni, meg a gyerekeket tudom tanítani. Szeretem a gyerekek közt lenni, szeretek nagyon vigyázgatni rájuk. Igazából nem tudnám kihagyni. Tehát, hogy nem tudnám elképzelni azt, hogy nincs ennek egy olyan prioritása így az életemben már, hogy ne jöjjek. Nem vagyok benne biztos, hogy úgy éljük meg az emberi kapcsolatainkat, ahogy kellene.
Szerintem nagyon sokszor belepörgünk így a hétköznapi stresszben, meg a kötelességekben, meg hogy mit kell csinálni, hova kell menni. Én is gyakorlatilag, amikor Pesten vagyok, akkor így listázom, hogy most mivel kell végeznem, és minek kell a végére érnem, és akkor eltelik úgy egy nap, hogy így belegondolok, hogy így nem tudom, felhívtam-e a barátaimat, beszéltem a családommal. Hát, hogy ez a fajta érzés szerintem például így nagyon hiányzik az emberekből, hogy jobban megéljék az emberi kapcsolataikat, és hogy ez a szabadság, amit itt mondjuk megélünk, az itt nagyon sokban szerintem az emberekről szól. Az érzelmeket, a negatívakat, a pozitívakat sokkal mélyebben tudják megélni, vagy közel tudják magukhoz engedni. És hogy sokkal inkább így reflexből, meg ösztönből tudják azt adni válaszul, ami bennük egy-egy helyzetre jön. Mi meg nem tudom, így nem tudom hány szűrőn átengedjük magunkon, hogy amit így megmutatunk magunkból. Tehát, hogyha így velük vagyok, akkor én is sokkal spontánabb tudok lenni, tehát így megtanulhatom tőlük azt, hogy legyek sokkal őszintébb és így nyitottabb, meg közlékenyebb. Tehát ez biztos, hogy így be lehet mellettük lazulni, így ilyen társadalmi kényszerekből, és ez sokat számít. Nem tudom, nincsenek rajtuk azok a korlátok, amik szerintem egy átlagemberen így vannak. És hogy ez valami olyan felszabadultságot ad, én azt gondolom, hogy elképesztően sokat tanultam tőlük. Tehát az, hogy itt vagyok, az így persze egy dolog, így lehet, hogy tudok valamit adni, de azt gondolom, hogy azért én is, meg a többi önkéntes is gyakorlatilag így többet kapunk, vagy legalább annyit, mint amit adunk. Ide jöttem, és gyakorlatilag az első nap végére már volt legalább 12 gyerek, akik az én nevemet tudták, hogyha volt valami problémájuk, akkor hozzám jöttek, hogyha ima volt, akkor mellém álltak, hogyha sétáltunk, akkor az én kezemet akarták fogni, vagy az én nyakamba akartak ülni, és ez nekem nagyon nagy meglepetés volt, és önbizalmat tudott adni. Háromban! Nem, már csak egy van! Egy! Jó. Miért láthatunk? Kiem? Zari, nem kellett volna kiállni a Rüdi ellen. Nekem nagyon tetszik az, hogy itt tényleg meg lehet élni az evangéliumot, mert az, ahogyan mi élünk, meg ahogyan mi járunk misére, az teljesen más, mint ahogy itt ez működhetne. Tehát mi megszoktuk, hogy beülünk a padba, viselkedünk, térdelünk, felállunk, azt csináljuk, amit kell. Itt viszont egészen más eszközöket kell bevetni ahhoz, hogy közel tudjuk vinni a hitet. Nagyon más közeg, és ugye az iskola az arról szól sajnos, hogy át akarok adni egyféle tudást, aminek én vagyok a birtokában, te pedig ülj és fogad be ezt. Na, ezekkel a gyerekekkel ez nem működik. Tehát nekem az első fontos kapaszkodó vagy tapasztalás az volt, hogy nagyon sok dologban rájuk kell hagyatkozni. Meg kell hallgatni őket, meg kell ismerni őket. Mindennek az alapja a személyes figyelem. És az, hogy akármit tapasztalsz, azt el tud fogadni és próbáld megérteni. És ne ilyen magasztos elvek alapján akard megváltani a másikat, nem is válthatod meg, és egyébként is mindenki meg van váltva, bocsánat, hanem hogy azzal a kincsel, amilyen neki van, azzal kezdjél valamit. Nem te tudod az okosat, hanem ez egy kapcsolatban születik meg. Na, ez a legnagyobb iskola egyébként szerintem mindenkinek, aki ilyesmiben dolgozik. Igen, nyugodtan lehetek.
Ha úgy van, 4-kor kerek, 5-kor jön a busz, 5 órakor jön a busz, 6 óránál bent vagyok, 6-tól 6-ig. Minden nap. Talán pihenő volt, szabadságon vagy. Csináltam az órat. És ez milyen munka? Ilyen nem közmunka, ilyen piacon, ilyen fogyatékos munka, ilyen beteg dolgozottam. Hát így nem tudok semmit nem csinálni, mikor látom, hogy milyen helyzetben vannak. Tehát amikor egy gyerek arról mesél, hogy a nevelőszülők milyen kínzási módszereket próbálgattak rajta, mikor jönnek és olyan kérdéseket dobnak be, hogy úgy érzik, hogy őket senki nem szereti, és hogy így nincs értelme tovább élni. És akkor így valahogy megpróbálni közölni velük, hogy én látom benned a jót, hogy nem ilyen vagy, amit így könnyebben megmutatsz. Aztán így elmondom neki reggel, és akkor így eltelik egy fél óra, és odajön, és így megölel, és el se akar engedni, és akkor így tudom, hogy hát ez így minek szól. És akkor ez nem jelenti azt, hogy nem tudom, egy fél óra múlva, mikor már elfáradt a nagy jóságba, akkor nem csap oda a másiknak, azért mert elvette, amit tudom én micsodát tőle. Úgyhogy valahogy erről is szól ez az egész a tábor is, meg ahogy így, amiért Istent meg akarjuk nekik mutatni, mert hogy én azt gondolom, hogy nagyon nehéz nekik úgy elhinni, hogy Isten van, akarta őket és szereti őket, hogyha embereken keresztül ezt nem tapasztalják meg. Az ember mindig küzd magával. Tehát nem csak a körülöttünk levő világgal küzdködünk, hanem saját magunkkal is. Az, hogy milyen szintig lépsz be ebbe az életbe, az egy nagyon nagy belső küzdelem eredménye. Tehát ezekben a dolgokban lemerülni nagyon-nagyon nehéz, és megküzdesz magaddal, ahhoz, hogy beljebb és beljebb és beljebb tudj menni az erdőbe, és még mindig el tud fogadni, és még mindig ne ítélkezzél, és még mindig ne féljél. De a magad körül levők szemléletén csak akkor tudsz változtatni, hogyha magadon dolgozol. Én is rengeteget csalódtam, mert így azt gondolom, hogy mondjuk így teszek valami energiát egy srácba, és akkor onnantól fogva számíthatok rá. És így akkora arconcsapás, vagy így akkora csalódás, mikor kiderül, hogy basszus nem. Hogy nyilván így amiatt, hogy én azért ide hazajárok, nem csak ezek a tábori szervezések vannak, hanem
hanem egy-egy sráccal úgy gyakrabban is, vagy hogyha bajuk van, akkor így szólnak, és kérnek, és akkor így ajándékoztunk hangszert is, és akkor azt így kiderült, hogy így nem tartotta meg, mert eladta, és akkor nyilván ez így az első zsigeri reakció erre az, hogy basszus, hát mi a francnak adtuk neked. De aztán, ha így elkezdek vele beszélgetni, hogy miért adta, akkor kiderült, hogy tehát mert ruha kellett, és mondjuk be tudom látni, hogy ruhára nagyobb szükség van, mint gitárra. Szóval, hogy valahogy így az, hogy így ne kezdjek el így megítélni, hanem így menjek oda, hallgassam meg, kérdezzem meg, nézzem meg, hogy ő hogy látja, és egyébként meg ha csalódtam, akkor utána így, hát így megint tudjak nyitott lenni, és így ne zárkózzak el, vagy ne zárkózzak be, azt szerintem így minden önkéntesnek kisebb, meg nagyobb kérdésekbe is ilyen állandó visszatérő dolog. Az emberek többsége nem rasszista, hanem fél. Nem rasszista, hanem nincsenek ismeretei és nincsenek kapcsolatai. Tehát én tényleg csak abban tudok hinni, hogy kapcsolatokat teremtünk, tapasztalatokat adunk át, tapasztalatokat szereznek azok, akik velünk együtt dolgoznak. Kimegyünk a faluba szerenádozni, és látják, hogy hová megyünk és mit csinálunk. Tehát azok a látszólag nagyon esetleges tábori programok, amik itt mennek, vagy a gyerekek szemetet szedtek az utcán, azok ebben az értelemben nagyon ki vannak találva. Mert azt gondolom, hogy ez mind arra szolgál, hogy azokat a rossz tapasztalatokat és a félelemből és az ismerethiányból származó előítéleteket oldjuk a valódi tapasztalatokkal. És igen, így lehet ezen dolgozni, de mindig az az első feladat, hogy az ember saját magán dolgozzon. Csak az az érdekes, hogyha ez megy, akkor nem azt érzed, hogy áldozatot hozol, hanem azt, hogy egyre szabadabb vagy. És ez valami elképesztő.